Jó. Akkor nagy szeretettel köszöntelek benneteket a mai március 31-i hétfői rendkívüli testületi ülésünkön. 7 napirendi pontunk van. Aki a napirendi pontokkal és azok sorrendjével egyetért, az készfenntartással jelent. Nem kell. Azt megállapítom közben, hogy határozott képesek vagyunk. Egyhangú, köszönöm szépen. Első napi rendi pont. Polgármesteri tájékoztató a 2 ülés közötti legfontosabb eseményekről, valamint beszámoló a lejárt határidő határozatok végrehajtásáról. Néhány gondolatot szeretnék nektek mondani arról, hogy mik is történnek, és mik fognak történni itt az elmúlt időszakban, mik történtek, és mik fognak történni. Elkezdődtek a külterületi utak, tavaszi útkarbantartási munkái, az uzalékolások külterületen, elsősorban a külterületen, most már a második ütem először volt a Borbélyhegyen, Fehérhegynek bizonyos részein, most ugye Magyar Kútra mentünk, Magyar Kúton több utcába, Táltos utcában, Máté, mi volt az utca? Őv utca környékén, Őzike utcában, Aranyos út bizonyos részein. Tehát azokon a részeken, amik nagyon rossz állapotban voltak, és bejelentették őket, mi priorizálunk, ezeket megnézzük, megvizsgáljuk, és ezeknek az úzalékolásai elkezdődtek, és akkor megyünk tovább. Tehát nem marad ez ennyiben, hanem szépen megyünk tovább. Jövünk majd a külterületről, a belterületi részeken, megnézzük a Béke utca környékét is, arra felétek, az Eresztfény utcát is, és akkor tehát folyamatosan egyeztetünk azokkal, akik ugye buzalékolási igényeket adtak le. Ezek nagyon fontosak. Tettünk mellé a költségvetésbe pénzt. Kovács Annyi nagyon jól csinálja, mert egy munkafázist meg tudunk spórolni, ő szépen beköti a terautó hátulját, szépen meg tud hozni akár 100 méteres szakaszt is. Én viszont kérem az ott lakókat, hogyha előttük lezúzalékoltak, akkor járjanak nyitott szemmel, és menjenek ki egy kicsi gerevével, hogyha pici olyan feltúlulásokat zúzalékba, kicsit nagyobb kuvacokat látnák, akkor az nem maradjon úgy, hanem azt el kell húzni, az legyen mindig az ott lakók feladata, és egy kicsit húzogassák be azokba a gödrökbe, hogy nekünk könnyebb legyen. Megrendeltem 2 gyalogos átkelőhelynek a felújítását, ami a pizzériánál van, és ami a művelődési háznál van. Néhány lámpa nem ég benne. Tavasszal nagyon fontos, hogy nekünk a legfontosabb az, hogy ezek biztonságosak legyenek. 2 gyalogos átkelőhelynek a felújítása az bruttó 1,5 millió forint lesz. Ez ugye a kiégett lámpáknak a cseréről beszélünk. Már ősszel megcsináltattuk itt a Cukrászdánál és a Pékség közötti gyalogos átkelőhelynek a lámpáit. Az ugye teljesen új lámpákat fektettünk le, most pedig folytatjuk a 2 másik gyalogos átkelőhellyel. Nagyon fontos, hogy tavaszra, amikor elkezdődik a strandszezon, elkezdődik a nagy mozgolódás, ezek a lámpák tökéletesen működnek. Most is működnek, csak ugye jó néhány égő ki van égve bennük. Itt nagyon érdekes, mert 2 információ is. Volt ugye egyeztetésünk a közúttal, mert ezeket a gyalogos átkelőhelyeket az önkormányzatnak kell üzemeltetni. Tehát ezt mi vállaltuk ezeknek az üzemeltetését. Múltkor volt egy ilyen biztonságtechnikai beszélgetésünk a közúttal, és elmondták, hogy amióta, ha már a gyalogos átkelőhelyekről beszélünk, akkor csak gyorsan beszámolok erről, hogy amióta a Limesznél elkészült a gyalogos átkelőhely, azóta lényegesen, akkor az elején volt 2 koccanásos, ilyen ráfutásos baleset, még megszokták a gyalogos átkelőhelyet, viszont utána, mivel hogy le kell csökkenteni a sebességet, sokkal biztonságosabban lehet bejönni már a településünkre, és ott ilyen jellegű baleset nem történt már az elmúlt. Pontosan 2 éve helyeztük el májusban ezt a gyalogos átkelőhelyet, és azóta lényegesen biztonságosabbá vált a Limesz és a Verőce közötti 1 kilométeres
1 kilométeres szakasz. Amit még szeretnék mondani, hogy jeleztem a közút vezérigazgatósága felé, hogy a Katalin puszta felé menő utunk milyen nagyon rossz állapotban van, és ugye egyedül ez szolgál elkerülő útnak, ha bármi is történik a 12-es számú főúton baleset, vagy mint ahogy a nyáron történt ugye árvíz esetén. Tudták nyilván, hogy rossz állapotban van az útszakasz Katalin puszta felé, de most 2 közút általi csapat is megerősítette ezt a vezérigazgatóság felé. Kint voltak, különféle méréseket végeztek az elmúlt időszakban, és azt az ígéretet kaptam, hogy azt a nagyon kritikus 1 kilométeres szakaszt nem biztos, hogy az idén, de 1 éven belül ki fogják javítani. Tehát már ez is én úgy gondolom, már ez is egy nagy előrelépés, hogy rájöttek, belátták, hogy tényleg nagyon rossz, nagyon veszélyes ez a szakasz, és megpróbálják ezt minél előbb megjavítani. Árajánlatokat kérünk most a 12-es számú főút jobb és bal oldalán lévő kerékpáros elhatároló vonal felfestésére. Ez is a pályázat szerint Verőce község önkormányzatának a feladata, hogy azok a lekopott sárga csíkozások, amik lekoptak, ezeket ugye nekünk kell pótolni a kereszteződésekbe. A kereszteződésekbe ezek már nagyon lekopottakká váltak, és balesetmentes közlekedés elősegítése érdekében ezt az önkormányzatunknak pótolnia kell előbb-utóbb. Az árajánlatokat, azokat most várjuk. Beadtuk a külterületi útpályázatot, mint ahogy aztán a pénzügybizottsági ülésen is mondtam. Határidőben 3 vagy 4 ütem van a külterületi útpályázatban. Mi az első ütemben szoktuk beadni ezeket a pályázatokat, hogy minél nagyobb esélyünk legyen arra, hogy megnyerjük. Az első ütemben ezt még sikerült is határidőbe beadnunk. A héten, vagy a jövő héten elkezdődnek a melegaszfaltos kátyúzási munkálatok. Nagyon sok helyen tervezzük a kátyúzásainkat melegaszfalttal. Az Orom utcában például nagyon kimondottan rossz az Orom utcának a burkolata. Nem azokon a helyeken, ahol 2 évvel ezelőtt kátyúztunk, hanem azok mellett kikátyúsodtak. Többek között itt fölírtam néhány helyszínen, itt a Rákóczi úton, a híd alatt is már nagyon megtáblásodott az aszfalt. Maros utcában is van néhány kátyunk, Csaló közben is, Orom utcában sok, Zentai utcában, Dévény utcában szeretnénk egy nagyobb javítást, a Dévény utca nagyon rossz állapotban van. Árpád úton van egy járda szakasz, amit közösen az Árpád úti lakokkal. Az Árpád úti lakók fogadófelületet készítettek ott a 86-os szám környékén a fűrészteleppel szemben. Ők elkészítették a fogadófelületet a járdának közös teherviselésbe, mi pedig ugye a felső burkolatot, vékony aszfalt burkolatot adjuk. Volt ott egy szakasz, ami kimondottan nagyon-nagyon rossz állapotban. Nagyon rossz állapotban volt. A héten már várom őket, hogy jöjjenek, a felmérések már megtörténtek, lényegesen többbe kerülne, tehát igazából nagyon sok kátyunk van, nyilván a költségvetésben meghatározott összeg erejéig fogunk priorizálni. A megbeszélés lesz csak most még. A felmérések már megtörténtek, ezeket még a héten fog kezdődni, a munka még nem kezdődött el. Így van. Még nem kezdődött el. Hirtelen ennyit szerettem volna, van-e bárkinek kérdése, kérése? Csak annyi, hogy a külterületi utas pályázathoz ugye a Fehérhegyről, a Szélesrétről és az Aranyos Kúti Kanyarról beszéltünk. Így van. Maradt az a 3, aminek az előkészítési munkálatait és a tervezését megtettük, tehát terv szerint megyünk tovább, kíváncsiak vagyunk, hogy mi fog történni. Nagyon bízom abban, hogy mivel hogy ez önrészes, tehát önrészt kell az önkormányzatnak mellé adni, és nagyon gyorsan kellett ugye a terveket elkészíteni az első ütemhez. Sok település ezen nem indult, vagy hát legalábbis még nem volt készen erre a pályázati beadásra, mi ezt meg tudtuk ugrani. Kerékpáros centrumról van már valami tervező? A kerékpáros centrumnak az engedélyes tervezése
az most zajlik, igazából nincs. Még nem kaptunk semmit. Még nem, nincs további információ. Amint van, akkor én azt mindenféleképpen jelezni fogom megtenni. Ha már tervek, akkor a csatornázással kapcsolatos tervekkel van valami státusz? Igen, pénteken a pénzügyi bizottsági ülés után volt egy egyeztetés, amin körbe kellett járnunk tehát vízjogi létesítési engedélyre a vízműveknek is elküldtük, ugye, mivel hogy a vízmű az tehát ha megépül a csatorna, akkor a vízmű fogja megkapni, és ő fogja üzemeltetni. Neki nem mindegy, hogy a csatorna tervek tényleg olyanok, hogy az jó helyen van neki az átemelő, működőképes-e, üzemeltetés szempontjából neki ez nagyon fontos. És Bandi Zsolt csatornahálózat vezetője volt ugye egyeztetésen a tervezővel, 3-an voltunk itt azokon a helyszíneken, amik esetleg kérdőjelesek lehettek, de mind a 3 helyszínt megfelelőnek találták, és ki fogják adni hamarosan azt a fajta vízjogi engedélyt, amivel meg fogjuk kapni majd a véglegeset, tehát ott is a terv szerint megyünk tovább. Folytatnám, jó, többszöri próbálkozásra végre sikerült elérnünk a múlt héten a vertikált, a zöld hulladék kezelő szervezetet, szolgáltatót, és megérkeztek a zsákok a művelődési házba, az egész éves mennyiséget leszállították. Mától, reggel 8 órától osztjuk, a külterületen akkor 24 darabot, a belterületen élők 32 darabot vehetnek át lakcímkártyával, hétfőtől szerdáig, 8-tól 19 óráig. Jó? Tehát ezen a 3 nap reggel 8-tól este 7-ig át tudják venni a szolgáltatás befizetők. Van egy nyilvántartásunk, és ugye abban kell igazolni azt, hogy befizetted a szolgáltatást, és akkor megkapod a zsákot. Ez egy nagyon nagy harc volt, hogy egyáltalán több levelet is elküldtünk, nem? És nem voltak hajlandóak, szóval aztán végül egy ilyen fondorlatos módon sikerült. És el is fogják vinni? Most már a szelektíven, mert mindjárt Azt nem szépen fog biztos. működni. Arra még nincs garancia. Igen. Na jó, biztos. Ez egy nagyon érdekes Reméljük. dolog. Ezt most még el fogom nektek mondani, hogy pénteken kerestek, van egy nagyon érdekes nevezetű körforgásért felelős, nem tudom én milyen államtitkárságról, és holnapi napon jönnek a vertikáltól a csúcsvezetők, ugye, mert írtunk egy levelet, 10-valahány polgármesterrel írtunk egy levelet, és hát ez most valahogy hirtelen ennek híre ment, és holnapra jelentkeztek be délelőttre, és szeretnék a problémákat megbeszélni. Hát most pont aktuális fotókat elkészítettem a hétvégén, és azokról a szemetekről, amik itt vannak. Egy viszont nagyon fontos, tehát ezt most el kell mondanom, tehát azok a fajta zöld hulladékos zsákok, amik kint vannak tavaly novembertől, ezek a lakossági felelőtlenségek miatt vannak kint. Tehát ez nagyon fontos, hogy azok, amikben levél van, ezeket kivitték a lakosok, az utolsó szemétszállítási szolgáltatás után kitették az utcára, amikor elmondtuk mindenkinek, és fönt van a naptár, hogy mikor tegyék ki. És ugye teljes téli időszakban kint voltak a zsákok. Tehát nagyon fontos, hogy a lakosok figyeljék a szemétszállítási naptárat majd az idei esztendőben, és amikor november 15-én mondtam valamit, vége van a zöld hulladékszállításnak, ne tegyék ki 20-án a zsákokat, mert megint egész télen kint fog maradni. Tehát ezt majd mi is egy kicsit okosabbak leszünk, és megpróbáljuk fölhívni a lakosok figyelmét, de ez például pont nem a szemétszállítónak a hibája. A szemétszállító hibája az, hogy a szelektív zsákok szanaszét vannak a faluba, mert egyszerűen nem képesek elvinni, vagy pedig, hogyha technikai problémák vannak, akkor azt nem tudják másnap pótolni. Tehát ezért jönnek holnap, hát nyilván mindent el fogunk majd mondani. A CBA-nál lévő üveges rendszerről is akkor mondok gyorsan egy mondatot, mert biztos láttátok, hogy az elmúlt időszakban a CBA-nál, az üveges parkolóban, az üveglerakó kukák mellett ott már nagyon komoly szemetek tornyosultak, ami azért van, mert a településen, akik a CBA-t használják, vagy bemennek a parkolóba, lerakták a kommunális hulladékot az üveges konténer elé vagy bele. Ezért a szolgáltató nem vitte el a szemetet. Mert azt mondta, hogy az üvegesbe csak az üveges rakhatjuk be, tehát ők olyan autóba rakják, ahol csak üveg van. Látták, hogy kommunális, nem vitték el. Ezért most a múlt héten beszigorítottunk, ugye kitakarítottunk és lezártuk a
konténereket, csak az üvegek férnek be mostantól kezdve, tehát csak üveges nyílásokat hagytunk, és nagyon figyelünk arra, hogy a renitenseket próbáljuk kiszűrni, és azért is kérek mindenkit, hogy erre figyeljenek oda. Még a szemétszállító cég sajnos az új, a Vertikál erre nem tudott ígéretet tenni, hogy milyen időközönként fogja tudni az üveges konténerjeinket üríteni. A régi cég, aki decemberig volt, ő hetente jött és ürítette az üveges konténereket. Most a holnapi napon erről is fogunk nyilván beszélgetni. Én ennyit szerettem. Én még azt szeretném hozzátenni, hogy minden lakos, aki a szolgáltatóval szerződésben áll, az a csekkek mellett megkapta színesen a táblázatot is, hogy mikor viszik el a hulladékot, tehát érdemes megnézni a borítékba, mert mindenkinek elküldték, aki fizeti a szolgáltatást. Tehát, hogy ez nem az önkormányzathoz jön be ez az információ, hanem mindenkihez személyesen a házához. És a Vertikálnak a honlapján is. És hát igen, de hogy mondom, hogy elvileg papírformátumban is megkapták az emberek, mert csekken küldik ki. Egy jó hírt is szeretnék közölni, hogy március 15-én a Magyar Köztársaság elnöke, Brausman György polgármester úrnak a településünk fejlesztését szolgáló munkája elismeréseként a Magyar Ezüst Érdemkeresztet kitüntetést adományozta. Gratulálunk, polgármester úr, és további jó munkát. Köszönöm szépen. Egy kicsit elszámolhatnánk, hogy volt ez, mert nagyon sokan még nem kaptak szerintem előtt kitüntetést. Hát És igazából... hát itt is van, ez majd... Ja, igen, nem szívesen megmutatom. Igen, kamerákban, Én nagyon büszke vagyok arra, hogy nem csak a településen lakók, hanem a kormányzat is felfigyelt Verőce fejlődésére, és igazából a Dunakanyarban betöltött szerepére. Viszont én nagyon szeretném megköszönni az elmúlt időszakban dolgozó képviselőtársaimnak a munkáját, mert ő nélkülük ugye ez a fejlődés abszolút nem lehetett volna. Körülbelül 60 ember díjaztak, volt, aki bronzkeresztet, volt, aki ezüst, volt, aki aranykeresztet kapott. Én ezüstkeresztet kaptam, és kiemelték azért a Dunakanyarban elvégzett munkák fontosságát. Navracsics Tibor miniszter úr, és tényleg büszke vagyok rá, és köszönöm szépen mindenkinek a segítségét. Aki elfogadta a polgármesteri tájékoztatót és a két ülés közötti legfontosabb eseményekről szóló beszámolót, az készfenntartásra jelzi. Egyhangú, köszönjük szépen! A sürgősség indítvány, amit képviselő asszony említett, arról nem döntöttetek, az a rekipályázat. Van. A települési támogatás, ugye arról volt szó, hogy arról szeretnék indulni. Ja, szerintem azt a másikat mondta Zsuzsi. Igen, a másik, ugye az igazgatás alapján, egy döntéssel eldönti, hogy felveszi a napirendek közé, és ha igen, és máshogy nem dönt, akkor azt a napirendek előtt kellene tárgyalni, úgyhogy erről gyorsan a tennéletszavazást, és akkor most azt megcsinálnátok. Rendben. Időszakonként van lehetőség, pontosan a pályázatnak a neve. Ez a kiegészítő támogatás, Már is mondom nektek. Önkormányzatok. Várjál. Hol van? Önkormányzatok rendkívüli támogatás. Így van. Sürgősségi indítvánnyal javaslat az önkormányzatok rendkívüli támogatásra tárgyú pályázaton történő indulásról. Évente 2-3-szor elindulhatnak önkormányzatok, olyan számlák kifizetését kezdeményezhetik a belügyminisztériumtól, amik igazából olyan számlák, amikre igazából nem számított az önkormányzat. Jelen pillanatban most ez körülbelül ennek az sőt, pontosan mondom ennek az összegét, vagy nem is, ezt majd igazából talán a pályázat döntésekor. Tehát én azt mondom, azt kérem tőletek, hogy vegyük fel sürgősségi indítványként a napirendi pontok közé. Most már Először felveszünk akkor. Jó, aki egyetért azzal, hogy felvesszük a napirendi pontjaink közé. Egyhangú, köszönöm szépen. Döntést azt most, vagy pedig majd?
Jó. Olvastátok a napirendi pontnak az előterjesztését, aki az előterjesztéssel egyetért, az készfenntartásra jelezze. Egyhangú. Akkor köszönjük szépen. Következő napirendi pontunk. Az Aradi utca az nincs benne, most megint, mert azt is sürgősségünk vett. Nem? Pénzügyen. 5,5 milliárd forint. Pénzügyi bizottság elfogadta. Hogy ez nem kell tárgyalni? Jegyzőasszony? Nem. Kaptunk róla előterjesztést. Igen, szerintem is kéne. A pénzügyi bizottság infolt. De utána Kaptunk Na, tehát, hogy már az előtt. Igen, Igen. Anonimizálva kiküldtük szerintem. igen, is tudom, mi. Jó. Akkor azt is sürgősségi indítványként tegyük fel, így van? Jó. Akkor viszont kérlek benneteket, hogy a Aradi utca eladásával kapcsolatosan kapott ajánlatunkat is vegyük fel sürgősségben a napirendi pontjaink közé. Megjöttetek. Pénteken a pénzügyi bizottságnál beszélt róla, és támogatta, de akkor arról is beszélünk. Javaslat a szociális és gyermekjóléti. Most addig Akkor- van rendben előtt. Jó. Arról van szó, ugye, hogy Aradi utcában az idősek klubja régi épületét áruljuk, és 56 millió forintos ajánlat érkezett a megvásárlására. Egyedüli kitétel, mivel hogy a leendő tulajdonosok hitelből, tehát bizonyos részből hitelből szeretnék megvásárolni az ingatlant. Azt kérték tőlünk, hogy amennyiben foglalót adnak, lehet, hogy ez már a holnapi napon meg fog történni a szerződéskötés és a foglaló lerakása az ajánlattétel szerint. Viszont, hogyha a bank általi értékbecslés nem teszi lehetővé az ingatlannak az értékét, tehát az ingatlan értékét kevesebbre becsülik, és nem tudják megvásárolni az igényt, vagy az igényelt hitel alapján, akkor viszont szeretnék, hogyha a foglalót vissza tudnánk fizetni. A pénzügyi bizottság ezt pénteken támogatta, és az 56 millió forintos vételi ajánlatot pedig elfogadta az Aradi utcai ingatlanokra. Azzal Azzal az az elérhetői díjat a foglalóból visszatartjuk, és akkor fizetjük. Igen, Így. az volt. Így van, azt azért nem is mondtam most, mert én ezt pénteken délután még letisztáztam a vevőjelöltekkel. Tehát ugye, vagy hát a vevőjelöltek képviselőivel. Így van. Így van. Ez volt a pénzügyi bizottság előterjesztése. Tehát aki elfogadja az idősek klubja 56 millió forintos ajánlatát, az készfenntartásra jelez. Egyhangú, köszönjük szépen. Folytatjuk tovább. Javaslat a szociális és gyermekjóléti pénzügyi természetben és személyes gondoskodás nyújtó ellátásokról szóló önkormányzati rendelet 4. számú módosítására vonatkozóan. Jegyzőasszony? Nem tudom, nem szeretné az elmondani. Nekem ez most nagyon nem tetszett ez az előterjesztés, mert vagy az egész, nem tudom. Tehát, hogy most mi helyében mi kerül, meg hogy mennyi az összeg, azt kellene látnunk. Ott megbeszéltük a Szociális Bizottság ülése, de ott arról volt szó, hogy nem ehhez a 28.500-hoz kötjük, hanem a minimálbérhez, nem? Vagy a Maga a rendelet formája, azt már ez a Roklex rendszer generálta, amelyben dolgoznunk kell, úgyhogy azért ilyen bonyodalmas és nehézkes. Valójában ez semmi másról nem szól ez a módosítás, mint amit a pénzügyi bizottság javasolt. Így van. A öregségi nyugdíjminimum mint viszonyszámot a szociális területen ez a szociális vetítési alap váltotta föl, ugyanaz az összege, csak 23-ba vezették be, és azóta is ennyi. Gyakorlatilag a jövedelem határ maximum értékénél tartottam ezt a viszonyszámot az egyfőre jutónál, mert ugye ez alapján állapítottuk meg, illetve amit változtattunk, hogy a minimálbérhez
emeléshez kötöttük. Erre azért volt szükség, mert a minimálbér az minden évben módosul és emelkedik az infláció. Hát nem mondom, hogy az inflációval azonos arányban, de ahhoz közelítően, tehát azért ennek a mértékét magasabbrendi jogszabály is változtatja. Ugye még az öregségi nyugdíjminimum, vagy a szociális feltépési alapösszege az most már évek óta stabilan áll, és ezért a rendeletet vagy évente kellene módosítani, vagy egy ilyen másik viszonyszámmal lehet kihúzni a méretfogát. Gyakorlatilag az emelések, most puskázom egy kicsit a rendeletből, azért elég jelentősek, például a gyógyszerellátásnál család esetén 114 000-ről 159 000-re, egyedül élő esetén pedig 142 500 forintról 203 000-re, tehát körülbelül egy ilyen 40 és 50 000 forintos emeléseket javasolt a bizottság beiktatni. Amit írtunk is az előterjesztésben, azért van szükség, mert azt megállapítottuk már, hogy csökkent a támogatást igénybe vevők köre, az igénylők köre, de igazándiból azt nem tudtuk, hogy azért, mert hogy legyintve, hogy úgysem lesznek rá jogosultak, mert alacsony a határ, vagy azért, mert esetleg Verőcén van egy társadalmi jogblét a periférián levő egyéb országos településekhez képest. Az emelés az mindenképp szélesíteni fogja az igénybe vevők körét. És ezt mondjuk elsősorban a temetési segélynél látjuk jobban, nem az átmeneti segély, amit ilyen települési támogatásként nevesítünk a rendeletben, hanem inkább az ilyen eseti jellegű támogatásoknál van ennek relevanciája. Ezek az összegek kerültek beemelésre, és még ez az egy változtatás van, hogy az öregségi nyugdíjminimum szövegrész helyébe én ezt a szociális vetítési alapot beemeltem. Ha már hozzányúlunk a rendelethez, akkor legyen ilyen hangzatos, illetve annyi, hogy a települési támogatás, magyarul ugye az átmeneti segély, bevett gyakorlat volt már, hogy több hónapon keresztül is folyósítottuk, ugyanakkor a rendeletünk nem adott erre külön nevesítve engedélyt, úgyhogy most egy ilyen mondattal ezt is beleraktuk, hogy az átmeneti segély is folyósítható legyen akár több hónapon keresztül. És ez egyébként teljesen indokolt is, mert ha valaki munkahelyi elvesztése vagy egyéb családi ok miatt átmenetileg nehéz helyzetbe kerül, az nem biztos, hogy egy hónap alatt rendeződni tud. Akkor az a kérésem, hogy az egységes szerkezetbe foglalt rendeletet a Szociális Bizottság tagjainak egyszerűen mutassátok ki, és a következő ülésen kapjuk meg, és akkor be tudjuk írni az összegeket, mert itt nem látjuk az összegeket, csak amit tudom, hogy három. Ezt a rendeletet még ma délután fölrakom az NJT rendszerére, ugye holnapi napra raktam hatállyal, mert ezt már így tudja kezelni, és akkor még ma délután ezt le tudom hívni az egységes szerkezetet onnan, és akkor valamennyi persze. Igen, és akkor az újságban is valahogy ilyen egyszerűen megfogalmazni kellene. Milyen, vagy ez nem célszerű? Hát, az újságban igény szerint lehet, nyilvánvalóan címszóban ott lesz a testületi és a lakásfenntartási támogatásra, és akkor abba beírni, hogy egy kör, tehát egy egyedülálló vagy a család. Csinálhatunk egy ilyet, ugye a mostani újság már elkészült, a következő számban lehet róla szó, hogy írunk egy cikket erről, hogy változnak a... Igen, hogy ezek emelkedtek. Meg a tűzifánál azt mondtuk, hogy azt majd külön rendelet. Azt mindig külön rendelet. Külön kell, mert ott is azt gondoltuk, hogy egy kicsit meg kellene emelni. Már hozzuk is. Már lemaradtak egy-két néhány ezer. Igen. Az április 14-e ülésre pont most kaptuk meg a pályázati kiírást a szociális célú tűzifáról, már látjuk, hogy mennyi köbméter fát igényelhetünk, úgyhogy arra az ülésre már hozom a jó, akkor az előterjesztést. De az külön rendelet, igen. Kiírták a héten a pályázatot, a szociális tűzifáról szóló pályázatot. Így van. Jó. Zsuzsa? Jó, nincs hozzá tennivalóm, csak én ebből nem... Akkor lássuk az összegeket majd. Igen. Jó. Egyébként akkor a... Legalább, hogy tudjuk, hogy Jó.
Akkor a szociális rendelet módosításával kapcsolatosan, ha nincs kérdés, akkor az előterjesztés szerint. Jó. Aki elfogadja, az készfenntartással jelez. Egyhangú. Köszönöm szépen. Javaslat Verőce gazdasági önkormányzata 2025-29. évekre szóló gazdasági programjának elfogadására. 3 héttel ezelőtt ugye elkezdte a képviselőtestület, megkapta az anyagot. Pénteki pénzügyi bizottsági ülésen döntés született arról, hogy most a héten péntek reggel beszél róla a képviselőtestület és a bizottságok. E hét szerdáig a javaslatainkat megosztjuk a közös csoportba, és akkor péntek reggel pedig akkor lepontosítjuk, lekonkretizáljuk a gazdasági programot. És 14-én a következő rendkívüli, mert ez is rendkívüli testületülés lesz, április 14-i következő rendkívüli testületülésen fogjuk elfogadni. Aki egyetért a pénzügyi bizottsági döntéssel, az készfenntartásra érez. Egyhangú, köszönöm szépen. Javaslat a TOP Plusz turisztikai fejlesztések megvalósítása Verőcén kivitelezésre vonatkozó feltételes közbeszerzési eljárás kiírásával kapcsolatban. Megérkeztek a víziszínpadról beszélünk, megérkeztek a közbeszerzői szakértői árajánlatok. Ugye pénzügyi bizottság felhívta figyelmünket, hogy figyeljünk oda az árra. Berta Ferenc egyéni vállalkozó 1 millió, bruttó 1 millió 500 000 forintos ajánlattal az első helyen van a közbeszerzési eljárás lefolytatására. Aki egyetért, a Berta Ferenc feladata lesz a nyílt közbeszerzési eljárásnak a lefolytatása. Berta Ferenc végzett már nekünk ilyen jellegű feladatokat, és aki az előterjesztés alapján egyetért azzal, hogy Berta Ferenc egyéni vállalkozó folytassa le a közbeszerzést, az készfenntartásra jelezze. Még nagy összegek van. És ő miért áfamentes a többiek megállás? Ilyen a cége. Megteheti, de nekünk jó egyébként. Tehát az, nekünk az teljesen jó. Jó? Tehát az azt jelenti, hogy feltételes közbeszerzést fogunk írni a víziszínpadra, 2 okból kifolyólag. Az egyik az az, hogy szükséges a kivitelezői szerződés aláírásához a már meglévő engedélyes kiviteli terv. Az engedélyeztetési eljárás az folyamatban van, az építési hatósághoz be lett küldve, nem tudom, heteken belül, tehát én úgy gondolom, általában 1 hónapig tart egy ilyen közbeszerzési eljárás lefolytatása, abban az esetben, hogyha minden rendben van, utána a bírálóbizottság eldönti a beérkezett árajánlatokat, és utána lehet szerződni. Van egy szerződéskötési moratórium időszak, le van írva néhány nap, nem tudom pontosan, addig lehet ugye fellebbezést, vagy bármi olyan észrevételt, javaslatot tenni, ha valakinek nem tetszik. Ezt követően lehet pedig szerződést aláírni. Hát, mint mondtam, nincs még meg az engedélyes építési engedély, és a minisztérium részéről pedig kell kérnünk még egy becsült értékre vonatkozó előzetes közbeszerzési és költségellenőrzési véleményt. Ugye, amint ez megvan, akkor megköthetjük a szerződést. Szabad előtt nem született róla, ugye? Amikor a feltételes... De amikor beérkeznek az ajánlatok, akkor ugye igen, akkor ugye a bizottság ezt átnézi, és javaslatot tesz a képviselőtestületnek a kiválasztott kivitelezőnek a személyére. És akkor ugye egy újabb szavazás lesz. Képviselőtestületnek újra kell akkor szavazni. De ez mindig így van. Ez így működik. Ez asszony, van-e bármi más így ezzel kapcsolatban? Jó, akkor elindítjuk ezt a
feltételes közbeszerzési eljárást. Végre reméljük, hogy utána kivitelezőt is találunk, és el tudjuk kezdeni a munkát, mert szeretnénk minél előbb a vízi színpadot. Csak arra hívnám fel a figyelmet, hogy 3 különböző határozatot kell elfogadni. Az első, ugye, tehát kiválasztottuk a közbeszerző személyét. Az elsővel arról döntöttök, hogy kiírjátok a feltételest. A másodikkal kiválasztjátok a közbeszerző személyét, a harmadikkal pedig meghatározzátok a bíráló bizottsági tagok névsorát. Jó. Határozati javaslat. TOP plusz 1-1-3-as számú turisztikai fejlesztések megvalósítása Verőcén című pályázat keretén belül megvalósuló vízszínpad létesítése, építési beruházás és kapcsolódó beépített eszközök beszerzése tárgyban. Ugye elfogadtuk Berta Ferenc. Nem, ez előző, hogy kiírjuk a pályázatot. Így van, kiírjuk a közbeszerzési eljárást. Így van, az az első döntésünk. Oké, aki egyetért, ez készfenntartásra jelzi. Következő döntésünk elfogadjuk Berta Ferenc személyét, egyéni vállalkozó a közbeszerzési szerződés lefolytatása értékben a tanácsadói díj 1.500.000 forint, amely a pályázat elszámolható költségeleme. A képviselőtestület felhatalmazza a polgármestert a megbízási szerződés aláírására, aki egyetért, az készfenntartásra jelzi. Így van. És a következő határozat pedig a bíráló bizottsági tagok névsorának a meghatározása. Ugye benne kell, hogy legyen a közbeszerzési szaktanácsadó, benne kell, hogy legyen a pénzügyi csoportvezető, kell egy jogi képviselő és az építész. Ugye Berta Ferenc György állami közbeszerzési szaktanácsadó, Törökné Varga Krisztina a pénzügyi csoportvezető, dr. Zsemberi Roland pénzügyi bizottsági külsős tag, nem összeférhetetlen, hogy benne legyen jogi képviselőként a bírálóbizottságban, és Dénes György településünk főépítésze lenne a negyedik a bírálóbizottsági tagok névsorában. Aki a... Bocsánat, nem lehetne beletenni egy képviselőt közülünk? Hogy legyen benne, vagy nem érdemes? Csak tehát ők előkészítik a döntést, utána a testület dönt róla. Én úgy gondolom, hogy a bontáshoz, tehát amikor bontás van, tudjuk hívni a képviselőtársainkat. Tehát ez ugye ez egy nyilvános bontás. Persze. Tehát igazából. Ugye 4 tagja van a bíráló bizottságnak, és megvan az, hogy kiket feltétlenül be kell venni. Tehát, hogy a szaktanácsadó, Persze, jogi képviselő, és a főépítész. Megfelelő úgy esetleg, hogy hogy hívunk a bontásra? Igen. Jó, oké. Akkor aki egyetért a bírálóbizottsági tagok névsorával, az készfenntartásra jelez. Egyhangúan. Köszönjük szépen. Következő napi rendi pont. A 2025-ös évi közművelődési szolgáltatási terv jóváhagyásáról fogunk dönteni. Igen, elmondom, bocsánat. Tehát a törvény azt írja elő, hogy március 31-ig el kell fogadni rendes testületülésen ezt a szolgáltatási tervet, ami arról szól, hogy fel kell sorolni, hogy milyen szolgáltatásokat nyújt a művelődési ház, aminek a helyes szolgáltatási formája, mint működő közösségi színtér. És van egy táblázat, amit ki kell tölteni, helyettesíteni. Ugye nekünk ezt már március 1-ig el kellett küldeni a jegyzőasszonynak, de március 1-én még nem volt költségvetésünk, ezért javasolnám, hogy 2 számmal egészítsük ki ezt a beszámolót. Jó? Az a 2 szám pedig az, hogy az Excel táblában is látjátok, nincsenek beírva számok. Az állami támogatás, amit kapunk az államtól, az 9.029.040 forint. A saját képviselőtestület által elfogadott összeg, amivel támogatja a működést, az 38.700.635 forint.
ami összesen annyit jelent, hogy 47.729.675 forint. Jó, ezzel kell kiegészítenünk, mert ezt a számot fogadtuk el a költségvetésben, és ez akkor még nem állt a rendelkezésünkre. És még egy javítást kérnék, átnézték a Nemzeti Művelődési Intézet is ezt az anyagot, és azt javasolják, hogy az ellátott alapszolgáltatások megfelelő lapnál, bocsánat, a C mondatot húzzuk ki. Azt mondták, hogy mint közösségi szintér elég, ha 2 alapszolgáltatást beírunk, bármennyivel többet lehet szolgáltatni, de a törvény azt írja elő, hogy 2-t határozzunk meg. És megnézte a főigazgató asszony, és akkor azt mondta, hogy húzzuk ki tehát, hogy csak 2 legyen benne. Jó? És akkor ezt kellene elfogadni. És a következő ülésre pedig igen, azt mondom, hogy a következő ülésre hoznánk be egységes szerkezetbe ezt a rendeletet. Jó? Azt beszéltük meg edzőasszonnyal, hogy azt is megnézte a Nemzeti Művelődési Intézetnek a vezetője, de hogy edzőasszony is még átnézze, és akkor van időnk, mert ott a törvény meg azt írja elő, hogy az első rendes testületi ülésre behozni március 1 után. Tehát még ott sem késtünk el semmivel. És akkor a beszámolót is akkor kapjátok meg, és egy olyan táblázatot, amiben dátum szerint vannak beírva a programok, mert ez egy kicsit látjátok, hogy másfajta szempontokat vesz igénybe. Tehát ebből nem derül ki az, hogy január 1-től milyen fontosabb programok vannak, hanem inkább ez nekünk ilyen szakmai, hogy mondjam, a statisztikát célzó adalékanyag. Jó? És akkor ezekkel a változtatásokkal, hogy ezt a 3 számot beírjuk, és a B pontot, vagy C pontot kihúzzuk, ezzel javaslom a képviselőtestületnek, hogy fogadja el. Aki a közművelődési szolgáltatási tervet ezekkel a változtatási javaslatokkal, amiket a polgármester asszony mondott, elfogadja, az készfenntartásra jelezze. Egyhangú, köszönjük szépen. Köszönöm. És akkor 14-én akkor behoznám viszont a másikat is, jó, mert az a pályázathoz fontos, de mivel, hogy ezt írja elő a törvény, hogy első rendesre, tehát bőven benne leszünk az időben. Mert rendkívül lesz. Következő napi rendi pontunk döntés a könyvtár 2024-es évi beszámolójának és 2025-es évi munkatervének elfogadásáról. Az előterjesztést azt láttátok? Kérdés esetleg van-e ezzel kapcsolatosan? Ha nincs, akkor elfogadásra javaslom. Aki elfogadja, az készfenntartás. Döntés a 12. számú főút melletti kerékpárcentrum beruházáshoz kapcsolódó tulajdonjog igényről. Itt ugye arról beszélünk, hogy a 12. számú főút mellett a Migazi kastély felé vezető út bejáratának jobb és bal oldalán van, bal oldalán ugye Kismaros felől van 675 négyzetméter, Verőce felől pedig van 1081 négyzetméter olyan terület, ami a közútkezelő részére forgalomtechnikailag nem szükséges. Én elkezdtem már évekkel ezelőtt a tárgyalásokat a közútkezelővel, hogy ezeket a területeket ingyenesen adják Verőce község tulajdonába. Magyar Állam a tulajdonos, a Pest megyei közútkezelő, ő a kezelője a területnek. Ezt kérem most a képviselőtestülettől, ez egy óriási vagyongyarapodás az önkormányzatunk részére, mind a két terület része, mint a igazi bejárat mind a két oldalán. A 675 négyzetméteres a kerékpáros centrum előkertjéhez adna segítséget, játszótérhez, zöld felület kialakításához. A másik oldali rész pedig a majdani gazdaságfejlesztéssel érintett területnek a megközelítését szolgálja. Ja, igen. Na, benne van az előtt. Van egy de ez most egy kamerát. látod, azt mit csinálj? Igen, azt kérték, tehát ezt úgy kell elképzelni, hogy a szalagkorlát, ami a 12. számú főút mellett jobboldali szalagkorlát, melletti 4 méterre tart igényt a közút, azt mondta, hogy ott csináljunk egy szikkasztóárkot, azt már meg is csináltuk. Utána pedig nekik forgalomtechnikai szempontból erre a területre nincs szükségük. És
Hova került az a Szikrasztóára? Ez a Szikrasztóára, hogyha mész Kismaros felé, akkor jobb oldalt elhagyod a település utolsó házát, és ugye átnézel a Szalagkorláton, látsz rögtön egy kialakított Szikrasztóárat. A Mikazi kastély útjától a patakig az a Szikrasztóárok még nincs kész, de a hosszú szakaszon már elkészült. És a Szikrasztóáraktól... leszedni és valami csővel megoldani. Ezt gondoltam én is. De hogy egyszer az átvíz mindig jön, és ott mindig az útról mindig rá az átvíz mindig is lehet, amit befedni. Később évben esetleg ezzel a projekttel, hogy az itt nézni is ki valahogy, mert azért ott egy nagy állat mindig, ott persze egy szép épület mögött, stb. Akkor ott egy csőrendszerre gátolni az út alatt, és egybe kezelni azt a... De az át fogja nyomni a vizet az utat is, tudod, mert ez volt régen a árterület. Hát így is olyan, csak hogy mondjuk jön egy árvíz, egy ilyen zöld ár, és akkor megfelnyomja a vizet, és ott fog állni benne hónapokig ez a víz, ami szokott is állni a füzesbe is. Hogy hónapokig ott lehet ugye későbbiekben elgondolkodni azt, hogy ez megszüntetni, hogy legalább ne egy ilyen nyílt víz maradjon, ott meg egy ilyen szokos. Ez mindenféleképpen felnyomni az árba is. Mestén fel fogja nyomni, csak hogy akkor nem látszik, meg lehet, meg gyalogni vissza is tud szivárogni azon a csövön. Szerintem azért nem zárhatjuk le, mivel hogy mint ahogy a szerepe is mondja, Leve is mondja, hogy a Szikrasztóárak szerepe van, hogy a 12-esről lefolyt víz, ugye befolyjon a Szikrasztóárokba, tudod, és ott ugyanaz elszikadni. Ha ezt befedjük, jó, hát akkor ugye ezt a szerepet már nem tudja el. Valóban sincs, meg sehol sincs. Hát ők ezt így kérték. Tehát a patak felé lehet, akkor meg lefolyik a víz. A másik oldal, a Migazitól Kismaros felé, ott ugye lejtést kell a patak felé adni, ott befolyik a patakba, másik fele meg nyilván elszikad. Nem szokott egyébként a víz állni, ha megfigyelitek esetleg az árvíz után, de a mostani árvíznél is egy pici víz volt benne, tehát... Vagy az egész jobban néznek ki, hogy nem egy állat. Igen, de így kérték. Igen. Jó, csak a faluban sincsen vízvezető állat, településeken sem szokott lenni. Mert most már minden el van zárva. Hát nagyon sok helyen van Szikrasztóárak. A klasszikus település részeken. Jó, és mi lehet spottolni maguk, hogy nem kell egy árok, hanem egy zsomb van. És jobban néz ki, azért még itt is az árpádon nincsen igazából árok végig van. Nincs, hát itt ugye nincs. Ezt meg lehetne oldani, és jobban néznek ki. Hát figyelj, most első körben... Az gyakorlatilag a területnek egy része az az árok, amit most megkapunk. Nem, az árkon kívüli területet kapjuk meg. Tehát az árok marad az ő rész, tehát ugye úgy is van kimérve, hogy az ároknak a vasúti felüli szélétől 1080, tehát az nincs benne az átadott területre, azt ők megtartják maguknak, kezeli is egyébként a közút. Tehát nem nekünk kell kezelni. Viszont fontos, hogy a 12-es víze meg lefolyjon valahova, hát ez nagyon fontos. Jó, aki egyetért ezzel a határozati javaslattal, hogy tulajdonba szeretnénk kapni, ingyenes tulajdonba szeretnénk kapni velőceközség önkormányzatra ezeket a területrészeket, addig pedig, amíg ezek az ingyenes tulajdonban átruházás nem történik meg, addig pedig használatba szeretnénk kapni ezeket a területeket. Aki egyetért, az készfenntartásra érez. Komoly gyarapodás. Hát ugye így szereztük meg a többi területrészt is teljesen Kismarosig. Tehát ezek hosszú folyamatok, akár évekig is elhúzódhatnak, mint ahogy az is 4 évig tartott, mire sikerült megszerezni ezt a területet. Napirendi pontjaink végére értünk. Köszönöm szépen a képviselőtestületnek. A képviselőtestület, a mai rendkívül képviselőtestületi ülést bezárom. Igen.